Elég sokszor voltam már itt Székesfehérvárot, vagy voltam jó pár vidéki városban is labdarúgó mérkőzésen. És végigmentem a városon, és nem vertek meg a rendőrök. Azért meg maga a Lipotter, de nem biztos, hogy is. Lajos bár, cserélj Lajos bár, cserélj a csővivel kabátot. Kössél fel a fejére a kendőt. Ne! Várjál! Lajos bár, sétáljon itt 15 métert, én köcsadom az zászlómat. Sétáljon itt egy párat, és kiabálja, hogy hajrá Fradi, mondjuk Mocskos-Fehérvár. Kíváncsi vagyok, mi lesz az eredmény. Hogy hányan mennek oda, és hányan szúrják le, hogy fejezze be, mert különben csattan a kezén a karperec. Én videóton szurkoló vagyok, de nem lehet azt mondani róluk, hogy... Szóval nem lehet egy kalap alá venni az egészet. Igen, ám csak, hogy eléggé sokszor volt probléma, verekedés, összetűzés, és itt Fehérvárot is. Miből? Igen, de miért? Mi az, hogy lesz? Mert amit nyilatkoztak a múltkor a fradisták, hogy mi Fehérvárral kezdik át a verekedést, majd meglátják, hogy nem ők fogják kezdeni. Hanem maguk kezdik? Nem, a fradisták fogják kezdeni, biztos. De miért kezdenék? Hát maguk valamivel rászolgálnak arra, hogy ők kezdjék a verekedést? Maguk nem, csinálnak hát valamit? Mi nem vagyunk ott abban a táborban, de hát ha itt aztán meglátják, hogy is. Én videóton szurkoló vagyok. De miért van a nyakában a zöld-fehér zászló? Mert félek a fradistáktól. Sok barátom van a fradi szurkolók között, mert pesti vagyok. Pesten élek egy pár éve, és nagyon sok barátom van a fradi szurkolók, nem akarom őket se kellemetlen helyzetbe hozni, meg magamat sem. Fél tőlük a fradisták? Nem az, hogy félek, mert megvédeném magamat, nem arról van szó, csak nagyon tisztelem. Ja. A kezét? Nem, semmi. Melyik? Tessék. Mi történt a kezével? Hát ezt veregettem egy-két fehérvári szurkolóval. Fehérvárival? Fradista szurkolóval. Nem úgy kötöttem belőlük, hogy fradisták, hanem hogy barátnőmet atrocitálták, meg ez, meg az. Akkor ezek szerint maga kellően utálja a Ferencvárost. Én tiszta szívemből utálom. És mégis egy zöld-fehér zászlóval igen, mert így könnyebb bejutnom a fradi táborba. És miért jó magának a fradi táborba? Miért nem megy a videóton táborba? Most be fogok menni a videóton táborba, mert itt van nálam a videóton zászló. Csak nem akarom megmutatni. Nálam van, ezt mikor bemegyek, leveszem. Azért vettem ezt, meg is mutatom a kamerának, tessék. Itt van. Azért vettem ezt, mert ezt a szünetbe sorsolnak ebben. Csak azért is, meg én videóton szurkoló vagyok régóta. 67-ben lépett a videóton az NB1-be. Azóta videóton szurkoló vagyok. Ezek szerint nem megy be a fradi táborba. Pedig máskor oda szokott bemenni. Mikor Budapesten játszanak, akkor bemegyek. De mikor Budapesten játszik a videóton, az Üllői úton, akkor inkább a videóton szurkolók közé húzok. Miért kérte azt, hogy takarjuk el a szemét? Mert nem szeretném, ha kórházba kerülnék, meg ilyesmi, meg az. Szóval most nem... Ajaj, itt vannak a barátaim. Álljon le a kamera. Meneküljetek! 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 Most állnak a rendőr. Nem lényeg. Mi nem hogy lényeg? Itt állnak. Az nem lényeg, hogy itt vannak. A yardok. Fiúk, vége a meccsnek. Azt mondták, hogy jöjjünk ide, mi ide jöttünk. Előtte nem volt balhé, közben nem volt meccs. Hazamennek. Akkor most... Meccs közben volt balhé, láttam, mit csináltak azok a bunkók, majdnem összeverekedtünk velük. Így van. Már kicsodák, kik voltak? Fölvette videóra, nem?
a videóton milyen balhét akartak csinálni. Most lesz meccs után, most találkozunk majd velük. Hol fiúk? Azt meg mi se tudjuk, majd összefutunk velük. Nem lenne ez szerencsés, nem lenne. szerencsés. Csövike, ez nem lenne szerencsés. Így van, igazán nem lenne szerencsés. Én szerintem inkább nem. Ja, is. Igen. Miért nem volt ma balhé? Meg a lent volt mert a telesport lent volt, azért nem szórakoztak velünk a rendőrök. Szóval Ezt én most nagyon halkan mondtam. Igen, szóval ez is egy tényező volt, hogy lent volt a sport, meg minden. De ez szóval ma jó volt a bandana. A banda is, Meg a tábor Igen, is. nagyon jó Meg a játszottunk. tábor is. Most nagyon jó játszottunk, Meg most meg mi is sporttal jók voltunk versenyzünk. most, szóval most tényleg semmit nem lehet Na most kiróni, nem? egyetlen egyet, Indián Hát, és ahogy Csövike. csaltak. Igen. Egyetlen egyet. Tessék, És ha nem vagyunk itt, akkor balhé lett volna. Akkor lett Á, volna szerintem balhé. nem, amikor megy a bandának, akkor nincs gond. tessék, mert mi, Meg amikor a bíró nem csal, olyankor jók vagy, szóval akkor nincs gond. Indián, mi többet nem jövünk. Én most Miért? azért jöttem el, mert meghívtak minket, eljöttünk Fehérvárra. Kész, többet nem jövünk. Most jön a siófok Nem jövő azért héten az mondom, Üllői nem. útra. Azért mondom, nem jövünk többet, nem leszünk ott, Újpesten De se miért? de lesz- ne nem. legyen balhé. De Újpesten se legyen lesz- már ott. Most Jövő miért napon a újpesti Dózsa meccsre jöjjenek már, miért 14-én. nem Ott akarod leszünk, mert lenni? közvetítjük a meccset, de nem jövünk már így. De! Önök közé. De maga jön! Maga, Tessék Lajos jönni! már, de csak maga jön, De a csak más a nem kell. maga meg a kollégája jöjjön. De most tényleg jöjjenek el. Köszönöm szépen, és örülök annak, hogy nem volt balhé. Köszönjük. Örülök. Jó egészséget. Viszlát! Jó szurkolást. Hajrá, Fradi! Hajrá, Fradi! Hajrá!